Hát a magyar szaridőre való tekintettel készítek nektek egy kis videót. Itt állok éppen az egyes út mellett, ami Los Angeles felé csordogál. És itt mögöttem már látható az óceán. Át kell bújni egy ilyen drót alatt. Jaj. Ez az a strand, amit olyan sokan lájkoltatok. Hát mondjuk van miért. Gondoltam csak egy videót, hogy jobban lássátok, vagy jobban átéljétek. És jó idő van, 25 fok lehet. Hoppá. Egy abszolút kellemes hely. Kevesen vannak. Csend van. És jó vizes lett a bakancsom. De nem bánom, mert az nagyon szép. Na, kitartástól, remélem elolvad a hó. Sziasztok!